Hú, de sokat kell várnom, mert az neon idegőrlő gyerekek. Valahonnan majd jön. Az a majom, az meg ott bekaphat minden egyes porcikámból egy darabot. Hoppá, ott egy bagoly, basz. Aha, a bagoly most megszólalt, azt hiszi, hogy a játékom oda fog fordulni, mi? Hát, de édes. Édes. Elmetes képek hangol. Na az még szarabb lesz! Azt a büdös kurva eget! Kurva anyádat, bazd! Jó, nem baj. Találkozunk. Azt a kurva kinőtt a földből a faszárcú! Te ki vagy? Nem tudom, de én futok, bazd meg! Úgy nyomom a shiftet, mint Jóska Pista, bazd meg a felmosórútba a vizet! Vagyis a felmosó vödörbe! Egyre nagyobb a hang! Mi faszom vagy te? Hold nem süt, uram! Nem tudok már futni, bazd meg! Nem ez a hang! Kúsban maradt a hang. Nincs itt mögöttem. Nem merek megfordulni. Itt egy gyertya. Itt van. Egy cucc már megvan. Van egy baseball sapkám. Ash Ketchum vagyok. Van egy Pikachu. Gyerekek. Ez... Why leave me hoping and guessing for the